Köszöntöm nézőinket, Önök Hírhét című műsorunkat látják, nézzük főbb híreinket röviden. Fontos a szakképzés, kevés a szakember. Megújult a mentőállomás, hivatalosan is birtokba vették. Környezettudatosság, a szelektáláshoz már minden adott. Magyar katonák tízezreinek életébe került a Doni katasztrófa, Marcéban is emlékeztek. 22. alkalom, két napos tornává nőtte ki magát a Hajdukupa. A Somogy megyei Kereskedelmi és Iparkamara immár hagyományosan az elmúlt év végén adta át a kitüntetéseket olyan somogyi vállalkozásoknak, melyek nem csak a profitért léteznek, hanem egy közösséget szolgálnak. Marcalinak büszkeség, hogy a díjazottak között helyi cég is szerepelt. Somogyi Kereskedelmi és Iparkamara fontos szerepet játszik a megyei szakképzés átalakításában is. Így nem véletlen, hogy azokat a cégeket is díjazták, akik ezen a területen nyújtanak segítséget. A több mint 750 embert foglalkoztató, Marcaliban működő Cilabek Kft. Somogy szakképzésért díjat kapott. A Kft. 2013 óta elkezdett egy projektet, melynek keretében tanműhelyt alakított ki. Jelenleg is 40-50 ipari tanulót foglalkoztatnak a tanműhelyben. Hát a Somogy megye szakképzésért díjat kaptuk meg. Nagy tisztelettel köszönjük a kamarának. A díj megbecsülése annak a munkának, amit az elmúlt években itt a Kft. Területén végeztünk, a szakképzés területén. Felvettük a környék szinte összes szakképzőiskolájával és szakközépiskolájával a kapcsolatot, mivel nagyon nagy szükségünk van munkaerőre, jól kiképzett, friss, fiatal emberekre. Sajnos minket is sújt az a válság, ami a szakképzett munkaerőt illeti Magyarországon, illetve a régióban. Ezért aztán igyekszünk a ránkünk szükséges szakmákban gépészeket, ipari gépészeket, lakatosokat, forgácsolókat, CNC gépkezelőket képezni. A diákok lassan a duális képzés keretében az idejük nagyobbik részét töltik a tanműhelyekben, ezzel lesz a képzésük valóban gyakorlati. A cégünknél a kezdeti időszakban egy fémipari alapozó képzés biztosító tanműhelyben kezdik a munkájukat, majd később a termelésben, éles helyzetben mutathatják meg képességeiket és tudásukat. Egyre nagyobb sikerrel tudunk felvenni a végzős diákjaink közül. Tavaly évben például több CNC gépkezelőt tudtunk munkába állítani, illetve szerszám műhelyünkbe fémipari képzettséggel rendelkező ipari gépészeket. Célunk az, hogy minél több fiatalnak tudjuk garantálni képzés ideje alatt már, hogy később elhelyezkedése, biztos munkahelye és jövője egzisztenciál lesz a cégnél. Alapvetően minden területen szakember hiánnyal küzdünk. Elértük azt a méretet, hogy betanított munkás állományból kampányszerű felvétel már nem lesz a cégnél, vagy jelenleg nincs a cégnél. Elértük szinte a tervezett létszámunk maximumát. Szakmunkásokat keresünk folyamatosan mindenféle szakmával, a villamos szakmától, villanyszerelő, műszerésztől kezdve egészen a forgácsolóig, lakatosokig. Nagyon nagy hiány van a felsőfokú végzettségűek területén is, mérnökök, közgazdászokra lenne szükségünk, nyitott állásokkal várjuk őket. Annak érdekében, hogy ezt az igényünket is megpróbáljuk saját forrásból kielégíteni, nagyon sok kollégánkat képzünk levelező képzésben, felsőfokú tanulmányok keretén belül, illetve elkezdjük mi is a duális felsőfokú képzés megvalósítását, meghonosítását itt Marcaliban. A CNC forgácsolóknak és az ipari gépészeknek pedig ezt követően munkát is tudnak adni. Ünnepélyes keretek közt adták át a marcai mentőállomást, mely a közelmúltban több más állomással együtt korszerűsítésen esett át. A fejlesztéseknek köszönhetően a marcali mentősök egy komfortosabb állomásra érkezhetnek vissza egy-egy kivonulás után. Az átadó ünnepség meghívott vendégei a mentőszolgálat dolgozóinak lelkiismeretes munkáját méltatták. Nagyon vártuk azt a pillanatot, amikor ez a mentőállomás végre megújul, hiszen sok éves előkészítés alapján jutottunk el odáig, hogy egyáltalán a beruházás megkezdődhetett. Azt gondolom, hogy vannak olyan foglalkozások és vannak olyan beruházások, amelyeket nem lehet megkérdőjelezni. Ilyen egy mentőállomás is, ilyen foglalkozás maga az, ha valaki a mentőknél dolgozik. Tipikusan azt mondhatjuk a mentőkről, vagy éppen a tűzoltókról is,
hogy olyan foglalkozás és olyan beruházás, amely akkor lenne jó, ha nem lenne. Ugye ez nagyon furcsán hangzik, mert akkor nem kerülnénk olyan helyzetbe, hogy ég a házunk, nem kerülnénk olyan helyzetbe, hogy balesetet szenvedtünk, nem kerültünk olyan helyzetbe, hogy hirtelen kórházi ellátásra van szükségünk, és ezért abban a pillanatban eszünkbe jut, hogy hiszen nincs más, mint a mentők, akiket fel kellene hívni, de nagyon-nagyon gyorsan, mert nagy a baj. És ilyenkor jön az, hogy ezt viszont a lehető leggyorsabban kell elérni. Mert ilyenkor a pár perc, a 10 perc is órának számíthat, és a gyógyulás vagy az életben maradás szempontjából pedig akár olyan helyzet is teremtődhet, hogyha nem érkezik időben a mentő, akkor bizony óriásivá válik a baj, és elveszik egy emberi élet. Ezért nagyon fontos, hogy a mentők megfelelő körülmények között dolgozzanak, ezért nagyon fontos, hogy megfelelő eszközök álljanak rendelkezésre, és legalább ilyen jó, nagyon fontos, hogy jó épületben dolgozhassanak. Nagyon szépen köszönöm ezt a meghívást és ezt a lehetőséget, hogy itt állomást adhatunk, és ezt nagyon sok mindenkinek, hiszen ahhoz, hogy ez létrejöhessen, ezt ki kellett költözni. Nagyon sok embernek volt ebben a munkája, nagyon sok embernek volt a segítsége. Szeretném kiemelni megköszönni a katasztrófa védelemnek, hogy helyet adtak nekünk, és be kell valljam, én egy kicsit izgultam, hogy egyáltalán fogunk itt állni. Jártam abban a taktanyában, voltam ott többször, amikor a bajtársainkat meglátogattam, és hát ahogy elmondták meg, hogy néztem a körülményeket, én azt hittem, hogy el se akarnak onnan jönni majd, akár hogy lesz ez itt felújítva, ez az állomás. Hiszen volt egy olyan terv korábban, hogy esetleg ott mellette épül a mentőállomás, aminek az uniós pályázat, illetve pénzügyi keretek azok nem engedték, és itt ennek a határt szabva, csak ennek a felújítása idézőjelben véve természetesen csak ott valósulhatott meg. A szalagátvágást és az állomás kulcsának átadását követően a résztvevőknek bemutatták az épületet, mely az eddiginél komfortosabb munkakörnyezetet biztosít a marcali dolgozóknak. Akkor állomásvezető bajtársnak ezt a jelképest, a valódi kulcsot átadom, hogy vigyázzon erre a mentőállomásra. Vigyázzon meg a formájában. Köszönöm. Nagyon sok minden történt, elektromos garázskapukat kaptunk, új szolárrendszert, a nagykapunk is elektromosan nyílik, tehát kényelmesen ki se kell szállni az autókból, nyílnak a garázskapuk. Aztán fekete-fehér öltözőhöz jutottunk hozzá az alapítvány támogatásából, nagyon sok új bútort kaptunk, gyönyörű szép szalagfüggönyöket, úgyhogy nagyon nagy mértékben megújultunk az elmúlt hónapokban, hála Istennek. Ez egy uniós támogatásból létrejövő felújítás volt. Budapesten a mentőszolgálatnál létezett egy projektiroda, ezeket a döntéseket, hogy mi kerül felújításra, mi segíti a mi hamarabbi kivonulásunkat, ezt ők határozták meg, mi pedig örülünk nagyon a végeredménynek. Új esetkocsit kaptunk, az is az uniós támogatásból történt. Ugye nagyon sokat futnak ezek az autók, nagyon rossz minőségű utakon. Nem egy ember vezeti, több ember vezeti, mindenki más vezetési stílusban. Elhasználódnak, elkopnak, megidősödnek. Ugye a törvény is szabályozza, hogy mennyi ideig, hány évig szolgálhat egy autó mentőként. És ugye ezeknek egy idő után lejár a kihordás ideje, és akkor ugye új autókra van szükség. Az alapítvány segített, ugye ott is a nagyon sok az adójuk 1%-ából, akik ránk áldoztak, abból tudtunk megvalósítani, új mentéstechnikai eszközöket, égési kötszereket vásárolt az alapítvány, illetve például a nappali tartózkodóknak a padlóburkolat cseréjét a mentőszolgálat fizette, és még ugye amik még elmaradtak, ami nem fért bele ebbe az uniós támogatásba, felújításba, azt még mi akár alapítványi, akár egyéb segítséggel mindenféleképpen szeretnénk megtenni. Akkor mire van még szükségetek, azt konkrétan el tudjátok mondani? Ez sok? Burkolatcserék lennének még szükségesek a konyhába, a folyosón, az ápolói tartózkodóba, az állomás vezetői tartózkodóba, a mentőtiszti pihenőbe. Festetni szeretnénk még. Villanyfőzőlapot kaptunk hozzá, az alapítvány csináltatja az alsó szekrényt, ugye, amire majd aztán rá tudjuk tenni. Ilyen dolgokat szeretnénk még azért hozzátenni, hogy akkor tényleg egységesen gyönyörűséges legyen. Humán erőforrásban hogy áll a marcali mentőállomás? Köszönöm szépen, éppen jól. Aztán majd ugye egy-két kolléga hónapokon belül megy nyugdíjba sajnos, ő helyettük lesznek majd új kollégák, akik szépen az iskolát végigjárják, és remélem, hogy legalább olyan jó csapatot alkotnak, mint a mostani kollégák.
Kis Iván plébános megáldotta a mentőállomást és a gépjárműveket is. Lakjanak itt a békesség angyalai, dicsőíts meg, Urunk, szent nevedet bennünk, áld meg, amit teszünk, szenteld meg ezt a látogatást. Kérjük, Urunk Jézus Krisztus, a mi Urunk, hogy áldva áldja meg ezt a mentőállomást és a benne dolgozókat. Add, hogy amikor az emberek segítségére indulnak, mindig szerencsésen megérkezzenek, és tudják teljesíteni embertársi szolgálatukat Krisztus, a mi Urunk által. Mindenható Istennek, az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek áldása szálljon erre a mentőállomásra, minden dolgozójára, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Áldja meg az Úr ezt az autót és a benne utazókat, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Pályázati segítség jóvoltából megérkeztek a szelektív hulladékgyűjtő edények a városba. Így ismét egy lépést tett Marcali afelé, hogy 21. századi technológiai elvárásoknak megfelelő hulladékkezelési eljárásokkal bírjon. Elkezdődött a Marcali kis térségi többcélú társulás eszközpályázatának a legizgalmasabb része. A mai nap megérkezett az első kamion, ami az első 1000 darab, pontosan 1006 darab edényt hozta. Ezek komposztládák, és a 2016. januárjától folyamatosan, amikor az idő engedi, elkezdjük majd a lakossággal felvenni a kapcsolatot, és az edényeket fogjuk osztani. Ez természetesen megelőzte már a mintakukák, mintaedények megérkezése, illetve kisebb csomagok, például a veszélyes hulladékgyűjtő edények is itt vannak már, ezeket majd az intézményekhez helyezzük ki. Úgyhogy nagyon izgalmas időszak következik a mi számunkra is, mint üzemeltetők, hiszen itt igazán elkezdődik a komoly munka, a lakosság most fogja érezni a pályázatnak az eredményét. A 250 ezer fős második magyar hadsereg kötelékéhez tartozó honvédek és munkaszolgálatosok közül mintegy 125-130 ezeren estek el, sebesültek meg vagy estek fogságba. A Marcali és környéke hagyományőrző ipartestület székházában megemlékezést tartottak az évfordulón. A második magyar hadsereg 1942-43-as hősies küzdelme a szovjetunióbeli Don folyó partján mindörökre történelmünk része marad. Ma este a 73 évvel ezelőtti eseményekről, a Doni áttörésről lesz egy előadás itt a Marcali és környéke hagyományőrző ipartestület székházában. Előadónk Forgó Ferenc lesz, aki a II. Világháborút kutatta és ismeri a Donkanyar történetét, és az ő tapasztalatai alapján lesz egy előadás itt ma este. Az esemény körülményeinek és részleteinek ismerete, különösen a katasztrófa évfordulóján, főhajtás azon katonáink előtt, aki kötelességük teljesítése közben estek el a Voronyás környékén fekvő, távoli, jéghideg, havas tájakon. A mai előadásban főleg a urivi, illetve a stucsiai harcokról, hát csináltam egy-két vázlatocskát, idő hiányában úgy sikerültek, ahogy sikerültek, sajnos ezekről még nincsenek igazából ilyen hadtörténészek által konkrétan feldolgozottak. A Sára Sándor filmjéből, a krónikából, illetve hát néhány könyvből, amit elolvastam azokból, illetve a hadsereg jelentések, amik rendelkezésre állnak, azokból állítottam össze. A rendezvényt Szaka Zsolt elnök nyitotta meg, majd a himnusz eléneklése után gyertyagyújtással és főhajtással tisztelegtek az egykori hősök és áldozatok emlékére az ipartestület udvarán lévő Trianon emlékműnél. Nincs meg, és akkor a két tűznél megsütjük a pecsenyét. Ja, bocs. Az egyesület alelnöke stábunknak az elmúlt évet is értékelte. Egy kicsit beszéljünk az elmúlt évről, hogy sikerült, hogy zártátok az elmúlt évet, és mik az idei tervek? Hát a tavalyi évben ünnepeltük ugye a 130 éves évfordulót, folyamatosan kutatjuk az ipartestület múltját, ehhez kérünk olyan segítséget a televízión keresztül, hogy akinek esetleg valamilyen dokumentuma, fényképe lenne az ipartestületről, az ipartestület múltjáról, az keressen meg bennünket. A tavalyi évben sikerült egy újabb kiadványt megjelentetnünk, annak idején a televízió is beszámolt róla, a Bátorság Mezsgyéi című könyvről,
Az idén 2016-ban is vannak különféle terveink, próbálunk különféle pályázatokat igénybe véve megjelentetni kiadványokat, azon kívül rendezvényeket is tervezünk, hiszen az első világháborúnak a 100 éves évfordulója van ezekben az években, és erről is egy előadás sorozatot tervezünk, illetve egykori veteránok is szeretnénk megszólaltatni előadások vagy előadássorozatok keretében. És személyi változások is történni fognak így az év elején? Természetesen, hát már a tavalyi évben szó volt róla, az ipartestületnek új elnöke lesz Szakas Zsolt személyében. Itt a különféle jogi procedúrákat, alapítókiratot át kell néznünk, és hát a mostani követelményeknek megfelelően ugye át kell írnunk, ehhez majd taggyűlést is kell tartanunk, ahol ugye erről dönt majd a tagság. Más egyéb változás egyébként nem történt az ipartestületnél, illetve a leköszönő elnökünk Szita Róbert pedig alelnöki minőségben folytatja tovább a munkáját, illetve segíti a munkánkat. A Marcelli Kulturális Központban minden évadban felnőtt színházbéletet lehet váltani. Az évek óta teltházas előadásokon felbuzdulva, októberben az Imre Sándor Szeretett Színházzal karöltve, az eddigiektől eltérően gyermekbéletes előadásokat is hirdetett a Művelődési Ház. A Ludas Matyi című zenés mesejáték sikere után, az idei év első fellépésekor a Jancsi és Juliska című darabot mutatták be a Marcelli Művelődési Ház színház termében. A társulat délelőtt óvodás, délután pedig iskolás közönség előtt játszott. A színház Marcelli, így a közönség a mindennapokban találkozhat a szereplőkkel, sőt amatőr társulat lévén csatlakozhat is a profi csapathoz. Hát az Imre Sándor Szeretett Színháznak a küldetése, a missziója, hogy épek és sérültek játszanak benne együtt, itt a környéken Marcelli fiatalok, Marcelli és környéki fiatalok, és a két helyi szociális otthonban lévő felnőttek játszanak benne. Egyébként országos a színházunk, Martonvásáron van egy központunk még, és seregélyesen is dolgozunk. Hát ettől az évtől még úgy volt, hogy én választottam, következő évtől szeretném úgy, hogy nem is a gyerekekkel közösen, hanem a pedagógusokkal, az óvónőkkel közösen szeretnénk kiválasztani. Eredetileg úgy volt, hogy csak magyar szerzőkkel fogunk dolgozni ebbe az évbe, a Macska Cicó lett volna egyébként, aztán bizonyos technikai és egyéb okok miatt cseréltünk, és így esett a választás a Jancsi és Juliskára. Egyébként ismertebb is a darab, tehát azt gondolom, hogy egy szerencsés választás volt. De hát egy pici eltérés így van ezzel a magyar szerzőkkel, és én azt gondolom, hogy ez tényleg bejött a gyerekeknek, de a másik az, hogy a gyerekek válasszák, hát a tapssal válasszák, tehát én azt gondolom, hogy mindenképpen ez egy sikerelőadás volt. Hát időnk van, igazán csak azt gondolom, hogy a pedagógusoktól függ ismét, tehát a gyerekeket, hogy elengedjék, már a legtöbb szereplőnk ugye iskolába jár, hát egyeztetés kérdése, tehát nagyon szívesen várunk felkéréseket. Nagyon régóta vagyunk jelen Marcelliba, és hát a kultúrház vezetésével, Erikával úgy gondoltuk, hogy megpróbáljuk a gyerekbérletet. Ez azért is fontos, mert azt gondolom, hogy gyerekek felé nagyon fontos, hogy nyissunk művészetileg, hogy olyan gyerekek nőjenek föl, akik művészet értékű és kedvelők. És így megpróbálkoztunk ezzel, és úgy látom, hogy elég nagy sikerrel, nagyon fogékonyak rá a gyerekek is, az intézmények is, úgyhogy hál' Isten jól működik. A marcelli gyermekeknek szóló előadások teltházasak, több mint 500 bérlet kelt el, így a jövőre nézve bizonyos, hogy lesz folytatás. Évadban még lesz a Palacsintás király, az a nagy durranásunk. Azért is gondolom, egy nagyon szerethető darab, másrésztről pedig hát két csodálatos ember miatt is nagyon fontos, ez Fésűs Éva írónő, aki Kaposváron él, és remélhetőleg meg tudja nézni az előadásunkat. Ha nem is itt, akkor szeretnénk elvinni Kaposvárra ezt az előadást. A másik ilyen fantasztikus ember pedig Katkics Ilona, aki a filmet rendezte. Ő Budapesten él, ő Martonvásáron fogja látni az előadást. Tehát azt gondolom, hogy ezért is egy csodálatos dolog ez. Az előadás teljes egészében Kultúrét című magazinunkban tekinthetik meg. Két napon keresztül rúgták a bört az immár 22. Hajdukupa résztvevői. Szombaton az aktív, míg vasárnap az öreg fiúk csaptak össze. 15 csapat állt pályára a városi sportcsarnokban a tornán. Az egykori labdarúgó emlékének tisztelegve évről évre megrendezik a foci ünnepet Marcelliban. Szinte az egész nyugat-balatoni régió képviseltette magát. A ma aktív játékosokból kialakított csapatok számára jól szolgálja a téli felkészülést a torna. 22 évvel ezelőtt
a Hajdú László halálára egy emlékversenyt rendeztünk, és abból az lett, hogy hosszú éveken keresztül meg tudtuk rendezni, általában 20-22 csapat jött össze, és ez így ment 20 évig. Hát sok munkám volt ebbe, de egyáltalán nem bántam meg, mert én magam is jól éreztem, és úgy érzem, hogy a városnak adtunk egy olyan sporteseményt, pláne itt a téli időszakban, és nem csak a városnak, hanem itt a környékbelieknek is, mert hiszen ez a 20 csapat, ez egész nagy területről jött, sőt valaha még Budapestről például egy orvosválogatott is, amik kimondottan nagy mérkőzések voltak. Hát örülök annak, hogy én a 20 éves évet ugye megtartottam, de én szeretem ezt, azért is jövök el ide mindig, kicsit elfáradtam ebben a dologban, és örülök, hogy az Elek Pista barátom ezt felvállalta ezeket a továbbiakban, és ő szervezte meg most már 2 éve a Hajdukupát, a 22-et, sőt, még egy újat is kitaláltak, hogy annak a korosztálynak, akik valaha kupaloztak még az első években, hát utána is legyen most is még valami szórakozásuk, Old Boys kupát találtak ki Hajdukupa néven, ami most zajlik, és örülök, hogy eljöttem, mert még ez a korosztály is, hát úgy érzem, hogy jól kezeli és jól rúgja a labdát. Olyanok találkoznak innen is, elmennek a gyerekek Kaposvárra, mindenhova focizni, és akkor úgyból visszajönnek, itt találkoznak, van, aki csak egy évben egyszer találkozik a másikkal, hanem régi barátságok is összeállnak, a régi, hát például nekem is a régi korosztályaim összeálltak, az Izomlás csapata nagyon szimpatikus kis társaság, most már minden tornán ott vannak a torna elején. Tehát tulajdonképpen a sport, a mozgás mellett a barátság a legfontosabb. Hát az is, meg ilyenkor úgy se lehet mit csinálni, mínusz 5 fok van kint, derest már megszokták, meg kicsit kényelmesebbek a gyerekek, mert az én időmben kint fociztuk ilyenkor, megmondom őszintén. De most, hogy a kényesebbek, azt mondod a fiatalok? Kényesebbek hát, kicsit? Igen. Mert jobban ki vannak szolgálva, jobban megszokták a jót. Így van, mi még vasárnap délelőtt mindig kimentünk a Csibészkágrundra focizni, most meg nem látok ott egy gyermeket se. Ha nem teremben, melegben, plusz 15-ben van, akkor nem focizik a gyerek. A délelőtt a selejtezőkkel telt. A 8-as döntők már színvonalas összecsapásokat hoztak. Hát úgy látszik, van rá igény, hát 15 csapat jelentkezett, jött volna még több is, de hát időben nem nagyon fért volna már bele. Hát tegnap is azért a Kásztály környékéről is, meg a megye minden részéből voltak játékosok. Sok a birkózás, hát a vége felé már azért nagyon színvonalas mérkőzés, aki az első 8-ban van, meg továbbjutók már azért jó színvonalat képviselnek. Hogy fogadják a csapatok, amikor egy ilyen meghívás? Szívesen jönnek Marcaliban? Szívesen, most már igazából meg se kell hirdetni, mert ők keresnek engem. A bronzmeccset az Unier és az Izomláz együttesei játszották. Valószínű, hogy az Izomláz erős lehetett, mert az Unier egy nagy levegőt véve maga biztosan győzött, így megszerezték a 3. helyezést. A marcali Hegyalja Mini és a Balatonkeresztúr döntőt nagy várakozás előzte meg. A Balaton partiakkal ezúttal nem bírt a hazai alakulat, így a kupa keresztúra került. Külön díjak is kiosztásra kerültek. A legjobb kapusnak a Balatonkeresztúri Babina Eriket választották. A gólkirály a csapattárs Bakos Péter lett, míg a legjobb játékos címet a hegyaljás Szabó Szabolcs érdemelte ki. Vasárnap a 45 éven felüliek számára kiírt tornával folytatódott a Hajdukupa. 8 csapat fogadta el a meghívást. A Balatonparti csapatok mellett Csurgóról, Nagyatádról érkeztek focisták. A remek hangulatú és színvonalú meccsek között baráti beszélgetésekkel idézték vissza az egykori labdarúgó élményeket. Tavaly is volt egy ilyen igény, akik 40 fölött már nem akartak a fiatalokkal úgymond szaladgálni, versenyt futni, és akkor próbáltunk megszervezni. Tavaly is 8 csapat elfogadta, az idén is 8 csapat, hát így egy kicsit azért egyformák az esélyek. Én úgy érzem, hogy akkor valahol a foci szépsége, a technikai dolgok jobbak voltak, de hát ez a focival együtt jár, úgy érzem, hogy egy kicsit keményebb lett mindenhogyan a foci, és
ezeken a mérkőzéseken is, ez azért már látszik, de nincsenek, bocsánat, balhék, nincsenek, azért itt ez továbbra is foszi lett, és nem azon múlik itt, hogy most nagyon veszekedjünk, meg összerugdoljuk egymást, hanem focizzunk, és végül is ez egy emléktorna. A technikás foci visszaköszönt a játék során. Az erőlét ugyan már nem a régi, de a több évtizedes rutin sok mindent pótol. Tényleg az a lényeg, hogy 20-30 évvel ezelőtt megyei bajnokságban játszottunk egymás ellen, és most újra összejött a távolabbi helyekre, és Surgóról is, Hatázból is, és hát egy nagyon jó színvonalas, jó hangulatú torna volt. A két legjobb csapat játszott a döntőt, és hát itt a heteseknél, ahogy szokták mondani, a szerencse döntött, úgyhogy nagyon nem vagyunk elkeseredve, hát mindenki ugye nyerni szeretne ilyenkor, de hát én azt mondtam, hogy a két kapus közti különbség döntött, úgy látszik, nem csak súlyban. Milyen a keresztúri foci? Hát röviden azt mondom, hogy jó, sőt a körülményekhez képest nagyon jó. Talán az a legszerencsésebb a dologban, hogy régi társaság játszik együtt, tehát alig van, aki nem keresztúron lakik, és tehát közelben vannak, mint baráti társaságként, még játékosonként is. Meg azt hiszem, hogy a Kesszei Ferencnek is azért komoly szerepe van benne, hogy jól összehozta ezt a csapatot, és most már évek óta ugye ott vannak az élvonalban, és jól teljesítenek. Hát jövőre ugyanitt, és megpróbáljuk megint. Talán nagyobb szerencsénk lesz. Csapat létszámon már nem a 35, nem a 40, hanem az 50 év körüli időszakot öleli föl, és így megpróbáljuk azt a közösséget megtalálni, ahol kedvünkre találunk ellenfelet, és jól tudunk szórakozni. Az elmúlt 25-30 év azért nagyon nagy sport múltra tekint vissza, ahol nagyon sok sportbaráti kapcsolat kötődött, és innét kezdve nagyon szívesen találkozunk régi riválisokkal, régi ellenfelekkel, sőt, hát nagyon sok olyan játékos van, aki valamikor Csurgón futballozott, mert ezt hozzá kell tenni, hogy Csurgónak volt MB2-es futballcsapata, ami a megyében azt hiszem, hogy egy kis településnek az egy nagyon szép eredmény. Mit szólsz a mai tornához? A mai torna, én úgy gondolom, hogy a két legesélyesebb csapat jutott a döntőbe. Hát a döntőben már a büntető rúgásokkal a szerencsésebb csapat győzött. Mi gratulálunk az ellenfelünknek, mert ők is a csoportjukat úgy tudom, hogy elsőként végezték. Mi is a csoportunkat elsőként fejeztük be, úgyhogy innét kezdve a két első helyezett csoport első játszotta a döntőt. Milyennek tartod a mai kupának a színvonalát? A mai kupa is, hát a keresztúrban látszik, hogy ők azért most is minden sportágon van, aki teniszben is otthon van, fociban is állandó mozgásban vannak, hát azok a csapatok vannak itt a döntőben, a Csurgójakon is látszik, hogy nem csak ezen a tornán játszanak, hanem az étköznap is játszogatnak. A döntőkig szoros mérkőzésekkel jutottak el a csapatok. A harmadik helyért nem játszották le a helyosztót, itt büntetőkkel dőlt el a bronzserleg sorsa. A döntőt már második éve a Csurgó és a Balatonkeresztúr játszotta. A rendes játékidőben nem született gól, így a szabályok alapján pontrúgásokkal dőlt el a torna sorsa. A büntető párbajt végül a Csurgó nyerte. A szervezők és a résztvevők egyaránt vállalják a foci szeretetét, így nem kérdés, hogy jövőre is pályára lépnek-e majd a Hajdukupán. Műsorunk végén nézzük fel híreinket még egyszer röviden. Fontos a szakképzés, kevés a szakember. Megújult a mentőállomás, hivatalosan is birtokba vették. Környezettudatosság, a szelektáláshoz már minden adott. Magyar katonák tízezreinek életébe került a Doni katasztrófa, Marcéban is emlékeztek. 22. alkalom, két napos tornává nőtte ki magát a Hajdukupa. Mai hírmagazinunk végéhez érve megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Jövő héten ismét találkozunk, addig is friss híreinket keressék az interneten, a www.tavitv.hu oldalon, és lájkolják Facebookunkat. Viszontlátásra!